Ez itt a nemzetközi űrállomás. Nem sokára Kapu Tibor kutató űrhajóst láthatjuk majd itt. A röviden ISS-nek becézett űrállomás régóta jelenti az amatőr asztrofotósok kedvenc fotós célpontját. Én magam évek óta fotózom az ISS-t, de 2024-ben új fokozatba kapcsolt a hobbim, és a Budapesti Távcsőcentrum segítségével beléphettem a motorizált ISS fotósok szűk klubjába. Ebben a videóban megosztom veletek a tapasztalataimat, hibáimat és az első sikereimet is. Gyertek, tartsatok velem, kezdjük is el! Engem a világ és az internet népe Space Station Guys néven ismer. A Dobson távcsövemet, amit különböző videókban láthattatok, nagyjából úgy, mint Schwarzenegger a nagy golyószórót a, nem is tudom, Terminator 2 meg a Predator című filmekben. Ezt alapvetően így megfogom, és ezzel próbálom lekövetni a nemzetközi űrállomás mozgását az égen. Természetesen megkaptam már nagyon sok helyről, hogy ez egy kamu, amit én csinálok, hogy az nemzetközi űrállomás nem létezik, meg ez photoshopolt valami, CGI, vagy nem is tudom mi. Pedig tök egyszerű, ugyanazt az optikai eszközt használom fotózásra, mint amit használok holdfotózásra, bolygófotózásra, bármilyen ilyen dologra. Tudom ajánlani a jobb felső sarokban megjelenő linkre kattintva a Saturnus bolygóról készült nemrégi felvételemet, ott tökéletesen látszik, hogy néz ki ez az optikai felszerelés. Na most a weboldalamon, ami a spacestationguys.com, nem csak az én munkámat lehet megtalálni, hanem a világ minden tájáról kapok felvételeket, különböző típusú távcsövekkel készülnek különböző kamerával, vannak például hosszú záridős felvételek, de nagyon sokan például a távcsövüket használják különböző nagyításban, és ez lehet manuális követés, vagy pedig a távcső mechanikája által lekövetett motorizált felvétel. Na most azt tudni kell, hogy nekem mindig is nagy álmom volt, hogy egyszer legyen egy saját motorizált felszerelésem, de azt hozzá kell tenni, hogy ezek nagyon-nagyon drága felszerelések. Általában a belépő szint az már több ezer eurótól indul, és ez csak a követő mechanika. Ugye ez a lelke a követésnek, nem maga a távcső, hogy milyen távcsövet használunk, hanem az a mechanika, ez mennyire képes pontosan lekövetni a nemzetközi űrállomás mozgását. Na most azt érdemes tudni, hogy amikor kell a nemzetközi űrállomás a horizonthoz közel, akkor nagyon-nagyon-nagyon lassan mozog, és egészen addig gyorsul, amíg az éppen adott átvonulás legmagasabb pontjáig el nem ér, aztán persze elkezd megint lassulni, ahogy egyre távolodik és egyre közeledik megint a horizont felé. Ehhez a feladathoz tényleg komoly felszerelés szükséges. Na most nemrégiben a Skywatcher, akinek én is a felszerelését használom, a motorizált platformjaikra egy teljesen új upgrade-et toltak ki, új motorokat kapott, és ezek a motorok most már, hiszitek-e vagy sem, képesek lekövetni a nemzetközi űrállomást. Na most innen jött nálam az ötlet, a Budapesti Távcsőcentrum segítségével együtt megpróbáljuk motorizálni a felszerelésem, ebben tényleg óriási segítséget nyújtottak, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nem tudunk eléggé hálásak lenni, a Budapesti Távcsőcentrum linkjét megtaláljátok a leírásban. Az én esetemben a motorizált követés a Dobson típusú távcsövemet érintette. A Dobson típusú távcsövek Altaz rendszerűek, ezek teljesen eltérnek az ekvatoriális árványoktól, de erről a Milyen távcsövet vásároljak kezdőként című videómban beszéltem bővebben. Az én esetemben le kellett, hogy cseréljem a meglévő manuális követésre használt Dobson zsámolyt egy GoTo elnevezésű zsámolyra, ami egyszerűen képes követni az ég különböző objektumait. Először azt hittem, hogy ennyi fejlesztés elég lesz, és egyszerűen motorikusan innentől kezdve le tudom majd követni a nemzetközi űrállomást. Sajnos ez nem így történt, még szükségem volt egy guide scope-ra, vagyis egy vezető távcsőre, valamint egy ehhez szükséges kamerára. A későbbiekben elmagyarázom, hogy miért. Az elmúlt pár hét nekem is a tanulásról szólt. Eleve próbáltam megszokni a felszerelést, minden egyes észlelés az összeszerelés műveletével kezdődik, ráadásul nekem minden alkalommal édesapámhoz ki kellett kocsikázni, ami egy jó 20 perces vezetést igényel, majd ezután mindig jött az összeszerelés fázisa, és ha azt veszem alapul, hogy voltak olyan esték, amikor 2-3 nemzetközi űrállomás átvonulás is volt, akkor ez egy nagyon időigényes folyamat. Ráadásul hőségriadó is volt, ömlött rólam állandóan a víz, nagyon-nagyon emberpróbáló volt. Az összeszerelés mindig azzal kezdődik, hogy viszintbe próbálom állítani a zsámolyt, aztán szét kell húznom az összecsukható távcsövet, justíroznom kell a két tükröt. Ebben a távcsőtípusban van egy kisebb és egy nagyobb tükör, és ezt úgy kell összehangolni, hogy a lehető legszebb képet adja.
Amikor ez megtörtént, akkor felszerelem az egyéb kiegészítőket, mint a vezetőtávcső, a telrádot például célzáshoz használom, nagyon hasznos kiegészítő, majd később erre is kitérek, valamint a 2 kamera. Egyik a vezetőtávcső, másik pedig a kamera, amit használok fotózáshoz. Én itt leszögezném, hogy tápkábellel, hálózatról használom a felszerelésem, és nem kicsi problémát jelentett a tápkábel. Sokszor, amikor betanítom a távcsövet vagy követ valamit, több mint 180 fokos fordulatot tesz, és nagyon könnyen be tud akadni a tápkábel. Olyan szinten megfeszítette egyszer, hogy nem is tudom, több másodperc múlt, mire észrevettem, és hát azt hittem, hogy teljes mértékben hazavágta a felszerelésem. Úgyhogy erre mindenképpen érdemes talán odafigyelni hosszú távon, nekem egész komoly problémát okoz. Aztán, ha megvan az összeszerelés, akkor jöhet a távcső betanítása. Először is tudni kell, hogy az én távcsövem képes Wi-Fi adapteren keresztül kapcsolódni mondjuk az okos kütyűhöz, vagy a laptophoz. Na most innentől kezdve nincs szükség még extra kábelekre. Én ezt preferálom, és ez szerint próbáltam mindig betanítani a távcsövemet. A nemzetközi űrállomás fotózáshoz mindig laptopot kell használni, ezért érdemes azzal elkezdeni a betanítást. De ha csak simán észlelünk, ha csak simán szeretnénk élvezni az égbolt adta szépségeket, akkor használhatjuk a saját kis okos telefonunkat például, vagy egy tabletet, és ezzel is be lehet tanítani a távcsövet. Ez általában 1, 2 vagy 3 csillagra állást jelent. Az azt jelenti, hogy miután megadtuk a koordinátánkat, hogy hol tartózkodunk és mennyi az idő, egyszerűen megmutatjuk a távcsőnek, hogy az égbolton melyik csillag hol helyezkedik el, és ez alapján onnantól kezdve ő nagyjából tudni fogja, hogy mi merre található. Ha kiválasztunk egy objektumot, egyszerűen tök könnyen odaáll arra az objektumra, megtalálja saját magától, esetleg kis korrigálásra van szükség, de teljes mértékben tudja végezni a feladatát. Nos, a vezető távcső vagy a guide scope, ez mindenképpen kellett, mert rájöttem egy idő után, az első pár teszt után, hogy a kereső távcsőn keresztül való nézelődés, ami ráadásul tükörképet is ad, tehát fordított képet ad a valóságtól, lehetetlen. Tehát fogom az egyik kezemmel a laptopot, a már előre betanított távcső próbálja követni a nemzetközi űrállomást, de ezt nekem folyamatosan korrigálnom kell. Na most, ha én még a kereső távcsövön keresztül nézek, ami ráadásul fordított képet ad, az én agyamnak alapvetően túl nagy kihívás volt. Azt hiszem, hogy pár próba után én teljes mértékben rájöttem, hogy ez így nem fog működni. Ennek kiküszöbölésére a laptopba belevezetek egy másik kamerát, tehát 2 kameraképet látok, és a vezető távcső egy sokkal nagyobb látómezővel rendelkezik, tehát sokkal nagyobb égterületet tudok ezzel megfigyelni. Itt van például egy jó példa, a Holdra ráirányítottam a távcsövet. Lehet látni, hogy még a vezető távcsőnél egészen nagy porciót látunk az égből, és szinte teljesen belefér a Hold, addig a másiknál a Holdnak egy nagyon picike kis szeletét láthatjuk. Ez azért kell, hogyha a nemzetközi űrállomás már mondjuk emelkedik, akkor mindenféleképpen képesek legyünk azt követni, ne kelljen mindig odahajolni és a kereső távcsőn keresztül nézni, hogy éppen merre jár, hanem egyszerűen csak a laptopra fókuszálunk, és az alapján tudjuk korrigálni. Először próbáljuk a vezető távcső képernyőjének közepére mozgatni a nemzetközi űrállomást, korrigálni, amennyire csak lehet, és ha ez megvan, és megjelenik a valós fotózásra használt kamerák látómezejébe, akkor arra koncentrálni onnantól kezdve, és így ezáltal valami értelmes eredményt elérni. Nagyon fontos, hogy a telrád egy nagyon jó kiegészítő. Azért fontos számomra, mert a kereső távcső helyére kerül a vezető távcső, tehát az a kis foglalat már foglalt, és mindenképpen szükségünk van valami olyan felszerelésre, amivel viszonylag könnyen meg tudjuk ítélni, hogy nagyjából jó irányban néz a távcsövünk, vagy nem. Ugyanis nem feltétlenül lesz mindig benne a vezető távcső látómezejében a nemzetközi űrállomás, és ilyenkor mondjuk egy telrád vagy egy vöröspontos kereső hihetetlenül nagy segítség tud lenni. Lehet látni, hogy nagyon high-tech módon van rögzítve a kamera, amit a vezető távcsőhöz használok, ugyanis a foglalathoz nem jár csavar, és hát valahogy ott kell tartani azt a kamerát, mert másképpen kiesne. Úgyhogy elég hamar rájöttem, hogy mondjuk egy befűttes gumival ezt tök jól kompenzálni lehet. Egyelőre működik, majd valahogy megpróbálom upgrade-elni, vagy találni valami olyan megoldást, amivel hosszú távon ezt a nagyon magas szintű megoldást tudom kiváltani, de egyelőre működőképes a dolog. A mechanika betanítása hivatalosan a leírás szerint úgy néz ki, hogy észak felé kell nézzen a tubus, teljesen vízszintben, ekkor ha bekapcsolom a SceneScan alkalmazást vagy programot a laptopon, akkor innentől kezdve lehet 2 vagy 3
de akár 1 csillagra tanítást is eszközölni. Én sokáig nem így kezdtem, és elkezdte volna olyan szinten átfordítani a távcsövet, hogy elkezdett beleakadni a zsámolyba. Én ezt sokáig nem tudtam, hogy ezt így kell kezdeni, és azt hittem, hogy nem működik jól az egész. Szerencsére nem így volt. Egy párszor megpróbáltam így betanítani, de nem vagyok benne biztos, hogy ez mindig célra vezető. Az én esetemben ez főleg azért problémás, mert hogyha elkezdek rápakolni minden dolgot a távcső tetejére, vagyis hát a nyitott végére, ugye a vezető távcső, a kamera, a fókusznyújtó, akkor egyszerűen orrnehéz lesz. És hogyha én ezt viszintbe hozom, akkor egy idő után azt vettem észre, hogy így lekókad az egész. Ezt majd valahogy megpróbálom kiküszöbölni azzal, hogy valami súlyt fogok tenni hátulra. Elvileg lehet venni távcsőboltban ilyen kisméretű mágneses súly, amit csak rátesz az ember a tubus végére, és akkor ez nagyjából egyensúlyba fogja tartani, de kis trükk, praktika, nekem tök jól működik, hogyha 2 csillagra betanítást választok, ekkor nem kezd el magától beállni, nem tudom én milyen irányba, hanem ilyenkor nekem kell kiválasztani a 2 csillagot, szépen kiválasztom az elsőt, utána ő nagyjából beáll a másodikra, elvégezzük a betanítást, majd ezután elvégzek egy 3 csillagra betanítást, ami természetesen mindig felülírja az előző betanítást. És nekem így szerencsére tök jól működik a felszerelés. Ez azért fontos, mert amikor én elteszem a távcsövet, akkor nekem mindig felfelé áll a távcső. Elvileg ezt úgy kellene, hogy viszintesbe északi irányba leparkoltatni, és akkor úgy levenni a távcsövet a zsámolyról, bla bla bla. Na most én nem így tárolom, hanem én egyszerűen függőleges beállítom, összecsukom a távcsövet, és úgy, ahogy van, elpakolom. És nekem egyszerűen az azt jelenti, hogy először akkor összekötni egy eszközzel, akkor ezt beállítani északra, viszintesbe hozni, és akkor majd csak úgy elkezdeni a betanítást. Nem. Tehát szerencsére a 2 csillagra beállás tökéletesen működik, én maradok ennél a verziónál. Mielőtt folytatnánk, muszáj megköszönnöm a figyelmet, hogy egyáltalán megnyitottad ezt a videót és ideig eljutottál. Ha tetszik, amit látsz, mindenképpen nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, vásárolj ehhez hasonló nagyon cool Space Junkie termékeket a webshopunkból, továbbá legyél csatornatag vagy hívd meg minket egy kávéra a Patreonon. Na de akkor menjen tovább a videó, lássuk az eddigi tapasztalataimat. A nemzetközi űrállomás követésére az úgynevezett Skytrack szoftvert használom, ezt használja például Sági Gábor, de nagyon sokan az ISS fotósok közül ezt a programot használják. Ez egy tök jó interaktív dolog. Frissítés után, adatbázis frissítés után egyszerűen látjuk az eget, ki tudjuk választani az éppen látható műholdak közül, hogy melyiket szeretnénk, nem tudom, követni. Ha nem is követjük, egyszerűen megmutatja, hogy az égen merre megy át, éppen hol jár a pályáján, mutatja az elkövetkezendő átvonulásokat, prediktálni lehet a jövőben 1-2 órára, pár napra előre is, úgyhogy egy nagyon-nagyon-nagyon jó kis szoftver, és tényleg pöpec módon működik. Ami nekem óriási problémát okoz, és még a mai napig okoz, az nem más, mint az, hogy én Wi-Fi-n keresztül kapcsolódom. Na most ez azért problémás, mert elvileg úgy a legpontosabb a követés, hogy átvonulás előtt közvetlenül frissítjük a Skytrack adatbázisát. Ez azért kell, mert hogyha volt valamilyen orbitális pályaemelés, tehát korrekció, akkor egyszerűen a legfrissebb adatokkal tudunk dolgozni. Mivel hogy én Wi-Fi-n keresztül kapcsolódom a távcső mechanikájához, ez azt jelenti, hogy a távcső mechanikája, pontosabban ez a Wi-Fi adapter, ez kreál szépen egy Wi-Fi hálózatot, és ehhez kapcsolódom. Na most, ha én ahhoz kapcsolódom, tehát a távcsővel van kapcsolatom Wi-Fi-n keresztül, akkor nem tudok egyszerre az internetre is kapcsolódni. Ha viszont lekapcsolódom a távcső Wi-Fi-jéről, tehát a távcsővel való kapcsolatról, felmegyek a netre, frissítem az adatbázist és visszajövök, akkor újból be kell tanítani a távcsövet, mert elfelejti, amit eddig betanítottam, de legalábbis nem lesz pontos a követés. Alternatív megoldásként azt találtam ki, hogy mondjuk a Polarison hagyom, hibernálom a távcsövet, lejövök a Wi-Fi-ről mondjuk 10 perccel átvonulás előtt, frissítem az adatbázist az internetről, lecsatlakozok az internetről, visszacsatlakozom a távcső mechanikájának ugye a Wi-Fi hálózatára, majd a hibernációból kiveszem és újra finom hangolom. Ez vagy működik, vagy nem. Van mind a kettőre példa, nem igazán ideális, míg ez nagyon sok tesztet fog kívánni, hogy egyszerűen ezt valahogy orvosoljam. Volt már olyan példa, hogy 10 perccel indulás előtt, tehát átvonulás előtt azt vettem észre, hogy a Skytrack, amit előtte kb. 25-30 perccel frissítettem adatbázist,
egyszerűen elfelejtette, és nem látott semmilyen műholdat, na hát akkor megint hibernálás, lejönni, wifi-re fel, tehát internetre fel, frissíteni, visszajönni, stressz, vajon működni fog, nem fog működni, szóval nem igazán ez a megfelelő módja ennek az egész metódusnak, de én is még most próbálom kisilabizálni, hogy a legjobb és hogy tud működni a legjobban. Rengeteg sikertelen próbálkozás áll a hátam mögött, volt olyan este, ahol csak ISS átvonulásból volt 3, de természetesen mindenféle műholdra próbáltam rámenni, tesztelni, megnézni, hogy más műholdakkal hogy működik. Szinte mindig benne volt a kereső távcsövem látómezeiben, tehát tudtam az elejétől kezdve, hogy maga a mechanika tök jól tudja követni egyébként az objektumokat. Az, hogy ezt mennyire pontosan tudja követni, az már egy másik kérdés. A vezető távcsöves upgrade az mindenképpen egy óriási lépés volt előre, megspórolt egy csomó egyrészt szétvágó, tényleg ledegradáló hajolgatást, és minden pózban kereső távcsőn keresztül átnézést. Sokkal könnyebbé tette az észlelést alapvetően, de hát ugye a precízió. Tehát sokszor volt az, hogy 1, 2, 5, 10 fokkal mellé lőtt. Egyszerűen fölötte, alatta járt, tehát nem volt megfelelő a precizitás. Szeretném kiemelni Charline Giroud, azt hiszem jól mondom a nevét, Charline Giroud nevét. Ő egy francia ISS fotós és természetesen amatőr csillagász hölgy, aki tök profin vágja ezeket a dolgokat, C14-es távcsővel azt hiszem fotózza napközben is a nemzetközi űrállomás, szóval tényleg iszonyatosan benne van, és nagyon jól keni a Skytrack használatát, úgyhogy ő egy picit segített a gyerek problémákat kiküszöbölni, a szoftveres nem megfelelő beállításokat talán kompenzálni. Nem volt sok, majd egyszer talán ebből készítek egy videót, nem tudom, ahhoz még nekem is sokkal jobban meg kell értsem, hogy erről bármiféle videót készítsek, de mindegy, ő mindenképpen segített abban, hogy megpróbáljam valamilyen szinten optimalizálni a felszerelésem, és kihozni belőle a maximumot. És akkor persze jöttek az első sikerek. Volt úgy, hogy egészen jól tudtam követni mondjuk különböző műholdakat. Először még csak primer fókuszban, tehát prime fókuszban, 1200 mm-en, tehát a kamera közvetlenül a távcsőhöz van ilyenkor csatlakoztatva, és egész sokáig tudtam úgy kalózkodni, hogy ott legyen benne a látómezőmben úgymond maga az adott műhold. Applikáltam a 2,5-szerező PowerMate-et, tehát még 2,5-szeres nagyítás, tehát 3000 mm volt a cél, mert hát eddig is 3000 mm-en fotóztam manuálisan, és akkor természetesen ott is már egyre jobb sikereket kezdtem elérni, de valahogy a nemzetközi űrállomás nem akart összejönni. Hiába próbálkoztam, valahogy nem sikerült, mindig egy picit kint volt, éppen csak egy pillanatra bejött, de egyszerűen nem akart összeállni a dolog. És akkor végre jött az első siker, ennek a felvételeit láthatjátok most, teljesen nyers felvétel, amikor így nem csak így bejön egy picit a látómezőbe, hanem konkrétan ott tudtam egy nagyon picit tartani. A jótól még ez is nagyon messze van, mert ha jól sikerül majd a követés, akkor elvileg ez tök jól fog működni, és az átvonulás 70-80%-ában végig ott lesz a látómezőbe, ami hát óriási lesz. Alig várom, hogy összejöjjön. Aztán persze a végcél az, hogy ne csak éjszaka tudjam ezt megcsinálni, hanem mondjuk nappal is. De hát ebben még azért nem nagyon mennék bele, mert ez egy jövőbeli kihívás, és azért ez egy újabb szint, ez egy újabb kihívás. Először ezt az éjszakai fotózást kell megtanulni, biztonságos szintre elvinni, hogy azért a lehető legkisebb hibaforrással tudjon az ember fotózni, és ugye ezt az egész hobbit végezni. Nekem alapvetően van egy olyan, nem tudom, filozófiai hozzáállásom, hogy minden egyes átvonulás, amit én megpróbálok megörökíteni, abból mindig lehet valamit tanulni. És én úgy gondolom, hogy ez most is applikálható, ez abszolút most is működik, tehát egyszerűen ami időt én ebbe beleöltem, minden egyes alkalomból, még hogyha nem is jött össze, már pedig az elején csak ilyen volt, akkor is lehet tanulni, ugyanis minden egyes hibából, ha az ember okos, és próbálja kiküszöbölni ezeket a hibákat, akkor a jövőben egyre magabiztosabb megközelítést tud felépíteni, és egy idővel eljut arra az ember, hogy nem kell külön checklistet vezetni, hogy akkor ezt is megcsináltam, meg ez is működik, meg ez is jó, meg blablabla, hanem már minden rutinból jön, mert egyszerűen tudod, ott van benned zsigerből,
pontosan a hibáid miatt beleég, hogy ezt nem szabad, azt nem szabad, tápkábelre figyelni, nem tudom, betanítást hogy kell csinálni, mit ne csinálj, mit csinálj helyette. Nem tudom, egy ilyen rutint kell felépíteni, és akkor talán működhet a dolog. A jövőben remélhetőleg már sokkal több eredményről fogok tudni beszámolni, sokkal több nagyon jó felvételt tudok mutatni, sokkal több pozitív eredményt tudok mutatni, és majd inkább belemehetünk abba, hogy a felvételeket hogy szoktuk feldolgozni, hogyan lesz az ilyen rebegő, mozgó, nem is tudom, olyan, mint hogyha egy vödör vizen keresztül néznénk felvételből, nagyon szép, sima, atmoszféra mentes szinte animációt készíteni, meg természetesen azért az egyéb praktikákba is bele fogunk menni idővel, tehát én mindenképpen egy sorozatot szeretnék ebből készíteni, úgyhogy várok mindenkit vissza a következő részbe, aki még nem iratkozott fel a csatornára, mindenképpen tegye meg, nyomjatok lájkot a különböző tartalmakra és nézzétek az egyéb videókat, mert nagyon sok amatőr csillagászattal kapcsolatos tartalmat tettünk már most ki, és a jövőben is várható egyébként ebben az irányban mindenféle tartalom, többek között élő beszélgetések, olyan, mint amit a Bartek Lucával végeztem. Nézzétek meg, köszönöm szépen, hogy itt voltatok velünk, hajrá Team Space, hajrá Space Junkie!